12 furcsa tünet, ami a só hiányát jelezheti a testedben. Felállást követő szédülés. Te is rendszeresen tapasztalsz szédülést, amikor hirtelen felállsz a székből vagy kikelsz az ágyból? Amennyiben a válaszod igen, úgy ez akár a sóhiány egyik árulkodó jele is lehet. A testünk a sóban megtalálható nátriumot használja a vérnyomás szabályozásához, így ha nem rendelkezünk belőle kellő mennyiséggel, úgy a hirtelen felállás azonnali vérnyomás változást eredményezhet. Amennyiben szeretnél ettől a kellemetlen állapottól megszabadulni, úgy egy pohár vízben feloldott kevés só jó megoldás lehet. Gyomorégés. Az étkezések után jelentkező gyomorégés szintén a sóhiány egyik intőjele lehet. Ez a típusú fájdalom akkor jelentkezik, ha nem áll rendelkezésre elegendő gyomorsav a szervezetünkben. A sóban megtalálható nátrium és klorid fontos szerepet játszik a megfelelő emésztési folyamatok működésében. Hiányukban pedig a gyomrunk nem lesz képes a szükséges sósavat előállítani. A sósav hiánya végső soron különböző emésztési problémákat okozhat, mint a gyomorégés vagy a puffadás. Sós ételek utáni sóvárgás. A sóhiány egyik legnyilvánvalóbb jele, ha folyamatosan valamilyen sós ételt kívánsz. Ez a tünet kifejezetten a stresszes emberek körében jelentkezik, akiknek a szervezete nagyobb arányban használja fel a nátriumot, illetve akkor is előfordulhat, ha túl sok vizet fogyasztunk, mivel a víz higítja a testünkben előforduló sómennyiséget. Reggeli fáradtság. A só eszenciális szerepet tölt be az energiatermelésben és a kortizol szint szabályozásában. A tartósan alacsony sóháztartás úgynevezett mellékvese által okozott fáradtságot eredményezhet, ami kifejezetten a reggeli órákban jelentkezhet. Sőt, a só hiányában még letargikusnak és gyengébbnek is érezhetjük magunkat, mivel a só a sejtek energiatermelésében is megjelenik. Az elmondottak alapján kicsit sem meglepő, hogy a reggeli órákban elfogyasztott nagyobb mennyiségű só jelentősen hozzájárulhat a testünk energizálásához, és még a kedvünket is javíthatja. Száraz bőr és szemek. A testünk a sót használja a sejtekben történő víztároláshoz, így hiányában olyan tünetek jelentkezhetnek, mint a száraz bőr vagy szemek, amik a dehidratáció nyilvánvaló jelei. Amennyiben szeretnél ezektől a tünetektől megszabadulni, úgy jó megoldás lehet, ha több sót fogyasztasz, illetve étrendedbe olyan káliumban gazdag ételeket is beiktatsz, mint az avokádó. Ingerlékenység. Ha azon kapod magad, hogy egyre nehezebben kezeled a stresszes helyzeteket és ingerlékenyebb vagy, úgy ez akár a túl magas vagy a túl alacsony kortizol szint jele is lehet. De mi köze a kortizolnak a sóhoz? A só fontos szerepet játszik a mellékvese működésében, beleértve a kortizol szabályozást is, amit gyakran a stressz hormonjának neveznek. Kutatások már igazolták, hogy a krónikus stresszben érintettek jóval magasabb sóigénnyel rendelkeznek szemben azokkal, akik nyugodtak és kiegyensúlyozottak. Ha eddig tanulságosnak találod az elhangzottakat, úgy bátran oszd meg videóinkat barátaid között is, így nekik is segíthetsz az egészségük megőrzésében. Fejfájások. Ahogyan már említésre került, az alacsony sószint dehidratációhoz is vezethet, ami gyakran szolgálhat a különböző fejfájások alapjaként. A szükséges sómennyiség hiányában a testünk sejtjei nem képesek elegendő vizet tárolni, aminek következtében összezsugorodhatnak, ami fejfájásokat is okozhat. Hasmenés. A gyakori hasmenés rengeteg folyadékvesztéssel járhat, és még a testünk nátrium tartalékait is lemerítheti, így okozva elektrolit egyensúlyhiányt és dehidratációt. Ez a fajta reakció már önmagában is tovább fokozhatja a hasmenéssel járó kellemetlenséget, így ha érintett vagy ebben a problémában, úgy a só pótlása jó ötlet lehet, ha szeretnéd enyhíteni a tüneteket. Felgyorsult szívverés. A só nem csak az energiatermelésben játszik fontos szerepet, de még a szívverésünk elektromos jelekkel történő szabályozásában is. Amennyiben a testünkben kevés só áll rendelkezésre, úgy a vérnyomásunk leeshet, amit a szívünk igyekszik normalizálni felgyorsult szívveréssel. Itt azonban fontos megemlíteni, hogy a felgyorsult szívverés hátterében akár a kevés kálium mennyiség is állhat. Alvási nehézségek. Az idegrendszerünknek sóra van szüksége ahhoz, hogy a különböző elektromos jeleket megfelelően képes legyen elküldeni az agyunkból a testünk további részeire. Az alacsony sómennyiség aktiválhatja a testünk természetes üs- vagy fus reakcióját,
így megnehezítve az elalvást. Ez az üss vagy fuss reakció az evolúció során fejlődött ki az emberekben, és célja, hogy felkészítse a testünket egy lehetséges veszélyre. Az elmondottak alapján már kicsit sem meglepő, hogy egy pohár vízben feloldott 1/8 teáskanálnyi só lefekvés előtt miért lehet nagyszerű elalvás segítő. Amennyiben tovább javítanád az alvásaid minőségét, úgy javasoljuk, hogy egészítsd ki a sót magnéziumglicináttal vagy B1 vitaminnal. Izomgörcsök. A só eszenciális szerepet tölt be a nátrium-kálium pumpálásában, ami többek között felelős az izmok összehúzódásáért és elernyedéséért, valamint a különböző idegi jelekért. Só hiányában az izmaink nem fogják megkapni az elernyedéshez szükséges megfelelő impulzusokat, aminek következtében feszesebbé válnak, és különböző izomgörcsök alakulhatnak ki. Hőmérsékletérzékenység. Végül, de nem utolsó sorban a só hiánya még a hőmérsékleti érzékenység kialakulásában is megjelenhet, mint kockázati tényező, köszönhetően annak, hogy a só segíti a testünk hőszabályozását, és a vízvisszatartásban is szerepet játszik. A testünk természetes módon sót veszít az izzadáson keresztül, így ha nem áll rendelkezésre elegendő mennyiség belőle, úgy könnyen azt érezhetjük, hogy állandóan melegünk van. Most, hogy áttekintettük a sóhiány 12 figyelmeztető tünetét, érdemes lehet néhány szót ejtenünk arról is, hogy miért alakulhat ki ez az állapot. A probléma hátterében állhat például valamilyen vesesérülés, aminek következtében a veséink túl sok sót fognak kiválasztani. Az egészséges vesék azonban nem csak kiválasztják a sót, de gondoskodnak arról is, hogy a testünk más területei is tudják hasznosítani. Így amennyiben ez a folyamat kiesik, úgy kialakulhat a sóhiány állapota. A sóhiány kialakulásának másik oka lehet a különböző magas vérnyomás miatt felírt vízelethajtó gyógyszerek használata, amik szintén kockázati tényezőként jelenhetnek meg, mivel a rendszeres vizelés következtében több só távozhat a testünkből. Nem utolsó sorban további problémát jelenthet még a túl sok víz fogyasztása. Meglepően hangzik, hiszen mindenhol azt halljuk, hogy mennyire fontos a megfelelő hidratáció. Azonban a túl sok víz fogyasztása extra munkát adhat a veséink számára, ami hasonló eredményekkel járhat, mint a különböző vizelethajtó gyógyszerek alkalmazása. Végezetül, ha te is érintett vagy a sóhiányban, úgy íme néhány további jó tanács, amire mindenképpen érdemes lehet odafigyelned pótlása során. Só és só között óriási különbség lehet. Ha szeretnéd pótolni a szükséges só mennyiséget, úgy mindenképpen kizárólag természetes sót válasz, mivel a feldolgozott só csak további károkat okozhat. A legtöbb feldolgozott élelmiszer asztali sót tartalmaz, amelyek gyakran gazdagok alumínium összetevőkben és térfogatnövelő szerekben. Kutatások már bebizonyították, hogy ezek az alkotóelemek bizonyítottan növelhetik a magas vérnyomás kialakulásának a kockázatát, és akár más sérüléseket is okozhatnak. Ha jó minőségű sót szeretnél beiktatni az étrendedbe, úgy javasoljuk, hogy használj kelta-tengeri sót vagy bajagoldot. Fogyasz ébredés után fél liter vizet összekeverve 1/8 teáskanálnyi tengeri sóval. A vízben feloldódó só segíthet a testünknek, hogy gyorsabban felszívja a vizet, így felturbózva a hidratáltságunkat és az elektrolit szintünket. Végezetül kerüld a túl sok kávé fogyasztását. Napi 2-3 csésze még megfelelő mennyiség lehet. Azonban a túl sok kávé erős vizelethajtóként funkcionálhat a testünkben, ami tovább növelheti a sómennyiség hiányát. Te odafigyelsz a sófogyasztásodra? Válaszodat ír le kommentbe, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, oszd meg videóinkat barátaid között is, és akár munkánkat is támogathatod a csatornatagság segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!